Ugye tudja, hol találja Magyarország leghangulatosabb presszóját? A Retro Rádióban. Ez az Abaházi Presszó Abaházi Csabával. A mai vendég... Hamza Zoltán, a mai beszélgető társam, nagy szeretettel üdvözöllek. Szia! Sziasztok! A hallgató ilyenkor keres a fejében, hogy jó, ki is ez a Hamza Zoli? Hát ő volt többek között, és akkor most hosszú felsorolás jön, ha pop menedzserként egyengedted az útját, szólhat évedek a Vénusz zenekarnak. Ugye a Vénusz zenekar, amikor feltűnt a színen a 90-es évek vége felé, akkor tulajdonképpen ezt neked köszönhettük, ugye? Igen. Volt között a Szelavihoz is ilyen értelemben, Chris Rudit is te fedezted fel, vagy te menedzselted, Karamell, Szikora Robi, kit hagyok ki? Mester Tomi. Mester Tomit is menedzselted. És még jó néhány. És még. Na, de hogy egyáltalán te hogy kerültél a popzene, vagy egyáltalán a zene közelébe annak idején? 1983, uh-huh. Hamza Zoli, 8. osztályos, aha. És berobbant az Ergo. És 13 évesen azt mondtam, hogy én ennek a zenekarnak a szövegírója, menedzsere, vagy mindegy, hogy milyen, de akarok lenni, de nagyon. Tehát 8 évesen azt érezted, hogy... 13 éves voltam. Évesen, bocsánat, 8-osként 13 évesen igen. Azt érezted, hogy az Ergo az annyira a tied, hogy te ebben igen. Alkotóként bárhogy részt szeretnél venni. 8. osztályosként. És akkor elkezdtél mondjuk zenélni? Tehát foglalkoztál te zenével, hogy közelebb kerülhess az álmaidhoz? Mikor ezt megfogalmaztam magamban hangosan, akkor apám jól nyakon vágott, és azt mondta, hogy fiam, először kitanulsz egy szakmát, és utána azt csinálsz, amit akarsz. Mi volt ez a szakma, amit ki kellett tanulnod? Hát igazából minden, ami az életemben az Ergo menedzserségig történt, az ahhoz vezető előjáték volt. Úgyhogy a középiskola is, miután Nagykörösön éltünk, mindegy, mi volt, csak Budapesten legyen, és miután édesapám asztalos volt, ezért jött egy faipari szakközépiskola teljesen kézenfekvő választásként. Ma már de ha egy jó asztalos vagy, akkor... Én nagyon szerettem egyébként magát a szellemiségét, de az iskolában nem sokat jártam be. Ettől függetlenül elvégeztem. De nem lett belőled asztalos ezek szerint. Nagyon érdekes, mert amikor az első zenekaromat mondjuk azt, hogy elkezdtem sajátomként kezelni, az úgy történt, hogy én akkor még egy faipari cégnél, Kecskeméten, mert hogy volt egy ilyen ördögi kör, hogy ahhoz, hogy egy középiskolát végigjárja, ahhoz akkor már voltak ilyen szerződéses szponzorok, cégek, és nekem amennyi évet iskolába jártam, annyi évig egy faipari cégnél kellett még utána bőjtölnöm. Mondjuk nem olyan rossz az, mert akkor legalább a magát a gyakorlatot is megtanulod ebből. Igen, viszont én akkor már így a média felé nagyon kacsingattam, és volt egy tévéműsorom. Már akkor ott vidéki szinten, és akkor azt mondta nekem a faipari cégnél műszakvezető voltam, és az üzemvezető, hogy Zoltán, megnézni a fiamat, lent lesznek a kocsmába, fognak játszani. Hallottam, hogy van egy tévéműsora esetleg. Természetesen. Lementem a kocsmába, és ott nagy duzzogva lementem a kocsmába, kamerás, vagy operatőrrel felszerelkezve, és ott játszott egy Lazy Bones nevű zenekar. Bemutatkoztam nekik, csináltunk egy interjút, és igazából egy év múlva nekik megjelent az első lemezük Vénusz néven. Tehát ők voltak a Vénusz. És innen... akkor már benne volt a te kezed, hogy ne Lazy Bonesként jelenjenek meg, hanem Vénuszként. Gyakorlatilag háromszor, négyszer kidobtak a BMG-ből, és akkor visszamásztam az ablakon, és BMG kiadó volt, igen, ez igen, a hallgatóknak. Igen. És ők voltak az igazából az első olyan produkció, ami hangos sikert aratott. De honnan tudtad, hogy mit, hogy kell csinálni? Nem voltak ilyen jellegű iskolák Magyarországon. Még csak olyan nagyon sok menedzser sem volt Magyarországon. Voltak persze, de nem tudom, hogy ők továbbadták el a tudást. Le lehetett-e velük ülni. Úgyhogy na, kedves Fábián Tibor úr, vagy mondok néhány menedzser, akikkel mondjuk tényleg le lehetett ülni, és megkérdezni tőlük, hogy mit, hogyan csináljon az ember, ha menedzser szeretne lenni. Nagyon érdekes. Annyira jó ez a kérdés. Sehol nem tanultam. Figyelj, sehol nem tanultam, és nagy képűség nélkül azt tudom mondani, hogy volt hozzá, vagy van hozzá egy olyan képességem, amit nem
tudom, mintha belém lett volna oltva. Tehát, hogy az a gyerekkori álom, amit 13 évesen magamba kódoltam, az úgy belülről elkezdett volna fejlődni annélkül, hogy különösebb külső tudatos impulzus ért volna. Minden ez esetre... érdekes, hogyha mondjuk te asztalosként mentél volna el valahova munkát keresni, vállalni, akkor valószínűleg kértek volna valami papírt, és valószínűleg ez így van mind a mai napig, hogy vagy valami referencia anyagot. Itt menedzserként, amikor mondjuk bementél egy kiadóhoz, hogy te vagy a Vénusz zenekar menedzser, akkor kértek tőled valami papírt, hogy na de hol végezte ezt az iskolát, vagy mi alapján menedzser ön, kedves Hamza úr? Figyelj, szerintem mint mindenhol az életben, hogyha az emberben van egy nagyon-nagyon nagyfokú önbizalom, céltudatos, határozott elképzelés a tekintetben, mondjuk mit akar elérni, azt el tudja érni. És annyira érdekes, hogy mondjuk az első ilyen nagy próbatétel, ugye a Vénusz volt, ott elkészült az első lemez, és ugye hát jönnek, hogy akkor melyik szám, meg hogy. És volt egy dal, amit mindenki ki akart fúrni a lemezről. De mindenki. Fogadjunk a régi nyárat. Figyelj, várj egy picit. A szerző azt mondta, hogy ő ezt nem vállalja fel. Nem adja hozzá a nevét. Nem adom hozzá a nevem. Tehát gondolom, a zenekar egyik tagja volt a szerző, nem? Nem. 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 Azt mondta, hogy a zenekar, ahol dolgozom, megtudja, hogy én ilyen dalt írok, akkor lehet, hogy kirúgnak. És a szerző helyett, miután mindenképpen akartam ezt a dalt, mert tudtam, hogy ez az a dal. Aha. És senki más nem tudta. Senki más nem hitt benne. És mondtam nagy dúzogva, hogy jó, akkor írjátok oda az én nevemet, nem érdekel. És akkor így lettél te a szerző? Én vagyok a dalszerzője, amit mai napig a Retro Rádió ennek a zenekarnak az egyetlen dalaként játszik. Nem, mert van még egy, a Kockahas is. Kockahas, igen. De szövegíró vagy zeneszerző? Tehát ez az egyetlen dal, ami mellett úgy van a nevem, hogy igazából még csak azt sem mondhatom, hogy nem tettem hozzá semmit, hiszen gyakorlatilag a létez köszönhető nekem. Aha. Tehát ha pusztán a zenét... Tehát azzal, hogy kardoskodtál, érte? Igen. És hát elég határozott elképzelésem volt, hogy szóljon ez a dal. Valószínűleg ezért nem de éreztem... De annélkül, lett volna bármilyen előképzettséget, hogy kell a stúdióban felvenni. Igen. Aha. A fejedben szólt valami. Igen. Hamza Zoltánnal beszélgetünk, aki annak idején popmenedzser volt. Nem tudom, hogy lehet-e ezt múlt időben mondani, majd mindjárt válaszolsz rám, ma meg már négyszeres világbajnok vagy, és papagájok karrierét egyengeted. El fogunk jutni a papagájokig, meg egyáltalán a madarakig, de engem érdekel ez még mindig ez a menedzserség, mert amikor mi megismerkedtünk, akkor az olyan teljesen természetes volt, hogy te felhívtál, vagy bejöttél, és az, te vagy a menedzser, és kész, és az mindenki elfogadta, hogy te vagy a menedzser. De a Vénusz sikere hozta az összes többi megkeresést is? Tehát, hogy egyszer csak azt mondták, hogy hú, ez a Vénusz, ez úgy megy, hát nyúljuk már le a menedzsert. Nem. Miután ugye megvolt a cél, hogy én az Ergo menedzser szeretnék lenni, minden, ami azelőtt történt, az előjáték volt. Aha. És én azt akartam, hogy minél több féle forma zenekart sikerre tudjak vinni. És volt három teljesen különböző, ezek között az egyik az a Vénusz volt, aki mondhatjuk azt, hogy egy rockzenekar volt. Teljesen ismeretlen lányokból csináltam egy lánycsapatot. De erről sokat akkor ezt ráadásul, hogy nem csak egy menedzser voltál, hanem azt te találtad ki kreatív producerként mondjuk. Igen. Tehát igen. Alkottad meg a Szelavit. Hát igen, különböző városokból, különböző énekiskolákból kerestem lányokat, akikkel egy közös produkciót létre tudok hozni, ami picit több, mint ami az addigi lánycsapatok voltak. Például a hát akkor a volt a Fresh, akkor volt ment már talán a Baby Sisters, igen, Pestiák. Igen. Egy körhátrányban voltunk gyakorlatilag. Na de ahhoz, hogy négy teljesen különböző, egymásnak is ismeretlen lányból egy zenekart vagy csapatot formálja. Na, az feladat. Egyrészt feladat, másrészt zeneszerző is kell. Tehát mondtad, hogy te zeneszerző nem vagy. Igen, olyan zenészekkel dolgoztam együtt, akik azt gondoltam, hogy a lánycsapatokat is egy kicsit más képpen tudják létrehozni. A Hári Petivel, a Lepés Gáborral, a Madival, mint gitáros. Tehát, hogy igazából az addigi lánycsapatokban mondjuk olyan gitár muzsika nem volt, mint ami mondjuk a Szelavi mögé el volt dugva.
De ott is mondjuk szövegíróként megjelentél? A teljes lemezt én írtam. Tehát ott viszont, ott már én írtam az összes dalt. Tehát ott addigra már volt annyi tapasztalat, hogy szöveg, miről kell szöveg, szólni így van, így van, így van. Utána, mint hiszem, 100 darab Chris Rudy dalt csináltunk, 6 vagy 8 nagy lemezen az összesnek a... Te Chris Rudy is te találtad meg, te fedezted fel? Igen, ezt elmesélem, nem is mesélve. Tudom. Tehát megvolt már, ugye megvolt a Vénusz és a Szelavi. Tehát igen, az már úgy állt a ezek egyszerre is működtek egymás. És a kettőnek a sikerét már a Holdról is lehetett látni. Igen. És akkor mondtam azt, hogy most már érzem annyira magam... magabiztosnak, meg szakmailag felkészültnek, hogy akkor nézzük meg ezt az Ergót, hogy akkor most lépjünk egyet. De az nekem az első pillanatban egy fontos kikötésem volt, hogy én nem akarok oda menni a Robihoz, és nem akarom azt mondani, hogy fú, Robi, gyerekkorom óta be vagyok tőled rosálva, és hagyd legyek a menedzsere. Tehát ez hogy, az, hogy hangzik, nem? Ki volt akkor az Ergo menedzsere, amikor... Akkor éppen nem tudom. Egyébként talán nem is volt az Ergónak soha menedzsere. Robi szerint legalábbis én voltam az első. Na mindegy, te nem akartál hozzá oda menni. Én nem akartam hozzá oda menni, és mikor 8 évvel ezelőtt, azelőtt volt ez a bizonyos tévéműsorom ebben a vidéki igen, kis körzetben, akkor csináltam én egy interjút a Szikora Robival, és mindenféle kölköket hozott magával, ilyen 11-12 éves gyerekeket. De ott sem mondtad neki, hogy figyelj majd egyszer én. Nem. Az egy jó beugró volt arra, hogy amit az ember a plakátokról lát, azt vajon életben is... De hát nem ugyanak, véletlenül hívtad meg akkor. De nem véletlenül, nem nyilván nem véletlenül hívtam meg. És eszembe jutott, hogy ott volt egy kisgyerek, és ezt nem gondolkodtam róla, csak ez ilyen flash bejött. Csak beugrott. Igen. És visszakerestem azt a régi felvételt, és ott volt egy Rokonok nevű zenekar, Kreisz Rudi volt az énekes, egy 11 éves kisgyerek, és a Robi szét dicsérte, a gyerek egyébként nagyon cuki volt. És mondom, ez kisgyerek, ez most 17-18 éves lehet, igazi tini sztár, mert akkor is mert hatalmas kék szemei voltak, ez egy cuki kisgyerek volt, és elkezdtem kutatni utána, és nem tudtam, tehát hol kezd. Hát akkor még nem volt internet sem, igen, ráadásul. És képzeld el, egy 100-szor szép újság, nem tudom, hogy honnan, de visszanézett rám a gyerek 17 évesen, fölhívtam 100-szor szépet ott, vagy nagy nehezen valami kamu dumával megszereztem a telefonszámát. Mondta, hogy fú, azóta is zenél, de hogy meg pénz, meg nincs, meg gyere, csináljuk. Mondd el, mit szeretnél. Nekem nagyon fontos volt, hogy én nem akartam senkire semmit ráerőltetni, tehát próbáltam abból a zenei közegből csinálni valamit, ami ő hozzá a legközelebb áll, vagy leghitelesebb, és így csináltuk meg az első Chris Rudy dalt, majd abból utána nagyon gyorsan album lett, és egyik nap csörgött a telefon, Dévényi Tibi bácsi, hogy a Chris Rudit keresi. Hát mondom, én nem vagyok az, de pont jó helyen van, hogy a három kívánság, és mondtam, hogy tök jó. De hogy éppen én is kerestem volna Tibi bácsit, hogy milyen baromi jó ötlet lenne, hogyha egyszer nem Chris Ruditól kérnének, hanem Rudikának is lehetne három kívánsága. Ez zseniális, mondja Tibi bácsi, és én megszerveztem, hogy a Rudi szeretne találkozni 10 évvel az előtti mentorával, Szikora Robival. Wow! És ezen a beszélgetésen a Robi, hát összeölelkeztek, régen nem látták egymást, látszott, hogy nagyon-nagyon kellemes régi emlékek ott fölszakadnak, és a Robi így belenézett a Rudi szemébe, hogy hát gyerek, neked csak megszületni volt nehéz, mert hogy itt van melletted egy ilyen menedzser, és ha ő neki valaha lett volna egy ilyen menedzsere, mennyivel könnyebb lett volna az élete. És hát én ezt akkor egy olyan magas labdának gondoltam, amit úgy csípőből lecsaptam, és mondom, hogy Robi, hát akár beszélhetünk róla, és ebből a Robi érezte azt, hogy van hajlandóság, hogy találkozzunk. És azon a szombaton elmentem vele egy koncert, mondta, hogy gyere el, mondtam, hogy tehát én beültettem az autóba, elvittem erre a koncertre, és onnantól, attól a hétvégétől számítva 13 évig nem volt olyan hétvége, hogy ne az én autómmal érkezett volna a koncertre.
A gyerekkori álom teljesül. Igen. Hamza Zoltán, hát és akkor most megint itt vagyok, hogy egykori popmenedzser a vendégem. Ezt most én helyesen mondom, hogy egykori popmenedzser? Vagy a popmenedzserséget azt hogy folyamatában kell gondolnom. Igazából ezt nem nagyon lehet kinőni, viszont amikor az ember már nem keresi az alkalmat, meg a lehetőséget rá, akkor ez így alább hagy egyébként. De mai napig rengetegen keresnek, hogy tudnék-e segíteni, és nagyjából mindenkivel szoktam találkozni, és mindenkinek adok egy-két jó tippet, ötletet, tanácsot annak függvényében, hogy éppen mit látok benne, de hogy így most nekem teljes az életem annélkül, hogy nem sokára eljutunk odáig, hogy mi tölti ki az életed, de azért ide még egy kicsit visszakanyarodnék, hogy amikor mondjuk tényleg összejött a gyerekkori álom, hogy Szikora Robi menedzserre lettél, nyilván egyből csináltattál névjegykártyát, akkor ez valószínűleg fontos volt, de az összes többit, ami addig volt, akkor le kellett adnod? Mert én azt gondolom, hogy mondjuk Szikora Robi mellett, meg az Ergo mellett nem fér meg az, hogy te még egyengeted másnak is az útját, de lehet, hogy rosszul gondolom. Igazából nekem annyira saját gyerekem volt minden produkció, hogy tehát én azt nem engedhettem meg magamnak saját magam, mit tudom én, becsülete miatt, vagy hogy bárkinek azt mondjam, hogy figyelj, mostantól ő vagy ő fontosabb nálad. Tehát én végigvittem végkimerültségig azokat a produkciókat, akikkel akkor dolgoztam. Nyilván volt, akivel megszakadta a kapcsolatunk, megszűnt a szerződés, vagy egyszerűen közösen úgy gondoltuk, hogy nem dolgozunk együtt, de mondjuk büszke vagyok arra, hogy annélkül futott végig ez a nagyjából 20 éves történet, hogy egyetlen egyszer mondjuk az én nevem újságban szerepelt volna. Tehát nekem ez egy nagy vágyam volt, hogy én úgy szeretnék menedzser lenni, hogy dacára annak, hogy tudom, hogy mennyi munkát tettem bele, ha az én munkámat vagy a nevemet kidomborítanám, azzal azok a produkciók, akiket segítettem, azok válnának egy kicsit kevesebbé. De érdekes, hogy most itt beszélgetünk, és erre nem is gondoltam, hogy te nem is biztos, hogy szerettél akkor, vagy szeret most szerepelni. Nem szeretek. Nem volt számodra fontos az, hogy a neved ott legyen. Tehát, igen, fontos volt, hogy nem azért működik, mert Hamza Zoltán a menedzser, azért, mert a produkció maga jó. Fontos volt, hogy a nevem ott legyen, de sokkal többet tudtam azzal a zenekarnak segíteni, hogyha a kívülállók azt gondolták, hogy ez úgy önmagában kerek. Nem feltétlenül kell látni, hogy egy ikonikus énekes mögött a dolgok azért működnek, mert valaki még működteti. Szerintem ez olyan, mint amikor egy varázslónak próbálod a trükkjét ellesni, és rájössz, hogy az a madár az egyébként az ingújból került elő. Tehát én azt gondolom, hogy nem szerencsés, hogyha ezek az illúziók, ezek így kiderülnek. De akkor, ha teljesült, és ráadásul jól működött ez a gyerekkori álom, akkor ennek miért lett vége? Voltak tüneti jelei, hogy az élet az bizonyos mennyiségű feladatot tud, vagy egy ember az életben egy bizonyos mennyiségű feladatot tud a hátán cipelni, és nálam az első ilyen jel az volt, amikor elkezdtem papagájokat tenyészteni. Tehát, hogy képzeld el azt, amikor hétfőtől péntekig, mint menedzser dolgozol, koncertet szervezel, interjúkat ellenőrzöl, szóval én egy ilyen globális pasi voltam, tehát mindent szerettem kézben tartani, mert talán azért, mert nem találtam olyan kollégát, akire rá tudtam volna bízni. De ezt el is várták tőled azok, akikkel foglalkoztál? Magamtól vártam el, és hát nyilván, hogyha valami jól működik, akkor viszont az annyi melót hoz, hogy egészen addig, amíg 100%-osan el van végezve, senki nem veszi észre, hogy az mennyi munka. Ha valamit nem tudsz megcsinálni, az baki, az ott rögtön kijön, hogy itt valaki ezt elrontotta. Tehát én ezt igyekeztem nem megengedni magamnak, viszont miután 0-24-ben toltam hétköznap, hétvégén meg koncertek. Ez és azon is mindig ott voltál. És azon is mindig ott voltam. Pedig ott nem kellett volna ott lenni. Nem kellett volna, de mondjuk egy Ergo koncerten muszáj volt ott lenni. Tehát, hogy ott olyan színpadi show volt és van, amit muszáj kézben tartani valakinek a csapaton belülről. És ahhoz sokszor van konfrontáció, ahhoz,
hogy az ott legyen, hogy a fejgép, hogy a kivetítő, az öltöző, tehát hogy rengeteg olyan dolog van, amit én ott nem engedhettem meg, hogy más csináljon, mert tudtam, hogy akkor, vagy hittem, hogy nálam jobban senki nem csinálja, már pedig a gyerekkori álmot, ha megkaptad, akkor azt te fullba akarod. Szerettem ott lenni, tehát hogy mai napig megdobban a szívem. De ahhoz, hogy, és akkor itt jön ez a klasszik dolog, hogy menedzserbetegség, amit nem tudsz elképzelni, hogy egy ember, akinek... A menedzserbetegség? A menedzserbetegség az, amikor nem tudod kikapcsolni se az agyadat, se a telefonodat. Tehát, hogy annyira belepöröksz a dolgokba, hogy vibrál az agyad, és nem tudsz elaludni. És nem tudod azzal kikapcsolni a történetet, hogy kinyomod a telefonodat, mert tovább pörög. És akkor volt az, hogy egy másik gyerekkori szerelem, a papagájuk, hogy elkezdtem papagájukat tenyészteni, és az volt az a közeg... Azért, mert ébren voltál, ez most csak találjuk meg az összefüggést. Nem, de jól hangzik, nem? Úgyis ébren vagyok, de tenyésztek papagáj. Tehát, hogy... Nem, papagájaim mindig is voltak, tehát ja, az is volt, hogy 20 éve. De van, amikor az ember csak úgy tart egy-kettőt, meg van, amikor bemegy egy szobába, ahol van 300 papagáj. Most itt tartok, és ez most már több mint egy évtizede így van. És bementem a madárházba, és ott éreztem azt, hogy ez kikapcsol mindent. Tehát, hogy megszűnik az külvilág. Tehát ott nem gondoltál nem gondoltál a koncertekre, a villodzó fényekre, hogy van-e kivetítő, annak megfelelő a mérete. Ott csak a papagáj volt. Igen, jött a genetika, jött a tenyész szezon, jöttek a bébi papagájok, jött a különböző aminosavak, meg minden, amit akarsz, és összeszedtem 300 papagájt, ami van úgy, hogy csak 150, tenyész időszak végére 300, és akkor ezzel elkezdtem komolyabban foglalkozni. De várjál! Na, az, hogy elkezd vele komolyabban foglalkozni, főleg ilyen mennyiségben, ahhoz viszont valamit le kellett zárnod, azt gondolom, mert kettő együtt tudod működni. Ment a kettő együtt. Magamra kellett kényszeríteni azt, hogy most papagájokkal kell foglalkoznom. 8-tól délig papagáj tréner vagyok, déltől menedzser. Nem pont így, de igen. Igen. Na de, és az egyszer csak a menedzserség véget ért, nem? Vagy hát igen. Háttérbe szorult, fogalmazzunk így. Igen, az egy... Ez a papagájoknak köszönhető? Nem. Zoli gazda, most már csak velünk foglalkozz. Nem. Rikácsolom majd itt neked, hagyd az énekeseket. Nem, igazából ennek nem csak úgy vége szakadt. Ez egy hosszú, nagyon hosszú, fájdalmas döntési folyamatnak a vége lett az, hogy oda mentem a Robihoz, könnyes szemmel, és azt mondtam neki, hogy ezt nem bírom ezt a tempót. Tehát, hogy lehet, hogy ciki, Robi, de kiöregettem mellőled. És meg ugyanúgy ugyanazzal a tempóval tolja még mindig, igen. És az, hogy éjszakába nyúlóan pénteken beülsz a kocsiba, és vasárnap hajnalban érsz haza, és folyamatosan koncert hátán, és nem tudod félgőzzel csinálni. És akkor ezt így át tudod adni valakinek, hogy figyelj, itt van a Robi kulcsa, és most ne egy szó szerinti kulcsot tessék érteni, hogy odaadom neked, innentől kezdve vitte. Hát, nyilván nem így adtam át, de leültünk, gondolkodtunk, hogy lehetne továbbadni úgy, hogy olyan emberhez kerüljön, aki érti, hogy hova került. Tehát, hogy nagyon, nagyon barátian és nagyon átgondoltan összehoztuk ezt a váltást, annélkül, hogy mondjuk ma ne ugyanolyan szeretettel ölnénk meg egymást, mint ezelőtt 10 évvel. És amikor ez a váltás megtörtént, akkor te boldogan csináltattál egy másik névjegykártyát, hogy Hamza Zoltán papagájtenyésztő? Nem. Igazából én... Tehát hogy kezdtél el magadra gondolni? Tehát, hogy... Igazából nem magamra gondoltam, valami más hasonlót akartam csinálni, ami ugyanez a szakma, ehhez értek, és akkor elkezdtem színházzal foglalkozni mellette. Tehát az egy nem túl nagy váltás, de azért mégis a színházban megvannak azok a
évtizedes, évszázados leosztott funkciók, amik a popzenében nem alakultak ki. Tehát, hogy ott van rendező, ott van díszlettervező, ott van jelmeztervező, ott van dramaturg, stb. Egy, így van, neked elég, egy. Hogyha összeszedsz 10 embert, aha. Elég idézőjelben, összeszedsz 10 embert, akik a saját szakterületükön profik, és ez egy színházi produkció egy jó rendezővel össze tud állni neked, szinte tényleg csak a szálakat kell mozgatni, ami egyébként vélhetően Amerikában ugyanígy kiépült már a koncert vagy a rockzenében is, de Magyarországon ez a fajta show business és a hozzá kapcsolódó történetek szerintem mai napig nem alakultak ki, vagy nem tudom, lehet, hogy kicsi a piac. Vagy... Hamza Zoltánnal beszélgetek, aki sikeres pop menedzserből lett papagájtenyésztő és négyszeres világbajnok ebben a papagájtenyésztésben. Viszont egy pillanatra visszakanyarodnék még ide a popmenedzser mi volt ott, mert hogy miközben te a 80-as évek elején kitaláltad, hogy popmenedzser leszel, aztán az lettél a 90-es évek végén. Közben konkrét menedzsmentek épültek, és emelnek fel produkciókat, sőt, találnak ki produkciókat. Tehát ma már ez egy üzleti ág lett, vagy egy olyan szakma, amit nagyon sokan csinálnak. Azt, amit te egyedül vittél. Soha senki nem keresett meg, hogy adj tanácsot, vagy szállj be hozzánk, hozd a know-how-t, hozd a tapasztalatodat. De, nagyon, nagyon sokan megkerestek, és volt is olyan produkció, akivel utána nagyon gyümölcsöző kapcsolat, meg eredmények születtek. Ilyen volt a Karamel például, akire nagyon büszke vagyok, hogy az első teltházas arénát mondjuk vele csináltam. Nem is az előadókra gondolok, hanem a menedzsment irodákra, akik úgy épültek fel tényleg a 90-es évek közepétől, ahogy te egyedül vittél embereket. És aztán voltak ilyen irodák, ahol most nem tudom, cégként, vállalatként működtek. Azok nem találtak meg téged? Hát akkoriban ezek az irodák tőlem kértek tanácsot. Tehát, hogy igazából ezeknek a létrejötte, az nagyjából ugyanarra az időszakra tehető, amikor én még bőven menedzser voltam, és rengeteg tanácsot kértek, de igazából én annyira önjáró voltam mindig is, hogy én egy ilyen csapatba, ahol sok produkciót kell egyszerre menedzselni, abban én nem vettem részt, nem is hiszek benne egyébként, hogy lehet. Tehát, hogy az a két-három produkció, az ha szívvel, lélekkel csinálod, az gyakorlatilag kimerít egy idő után, hogyha sok produkciódon, az előbb-utóbb lehet, hogy házon belül alakít ki olyan szituációt, amit nehezebb kezelni, mint hogyha egyel kevesebben lennének. Szóval elkezdtél papagájokkal foglalkozni. Hány papagáj volt elsőként, akik mondjuk otthon azt mondtad, hogy na, ezzel nekem már dolgom van annyi, hogy lefoglal minden napomat, lefoglalja minden napjaimat? Hát igazából mindenben van az első, ugye? Igen. De hát, hogy volt egy első papagáj, abból nagyon gyorsan lett 4, 8, 10. De bocsánat, ezek milyen papagájok? Hogy képzeljük el? Tehát annyi féle papagáj igen, van. A hullámos papagájt mindenki ismeri, és ezek a papagájok a hullámos papagájnak a kitenyésztett nagyobb példányai, az a nevük, hogy standard hullámos papagáj, ezek nagyjából 4-5-ször akkorák, mint egy normál hullámos papagáj, és hát ennek világszerte olyan kultusza van, hogy világbajnokságokat rendeznek például, és hát nyilván ez a fajta szervezet, madarászat, ez Magyarországon is már évtizedek óta jelen van. És hát ahogy elkezdtem a madarakkal komolyabban foglalkozni, ez így beszippantott. Mint egy ilyen... jelent, hogy komolyabban foglalkozni, hogy az ember elkezd tartani otthon madarakat, és akkor bújtad a szakkönyveket, meg az internetet, és akkor észrevetted, hogy hát várjál már, hát van ebből szépségverseny, hogy csak elviszem a madaramat, vagy hogy? Igen, de igazából nem szakkönyvekből, hanem elmész egy németországi kiállításra, ahol van 8-10 ezer madár, és elájulsz. De azért mész oda, mert hogy miért mész oda? Mert beszippant, és szereted. Aha. Szereted a madarakat. Van, aki kutyákat tenyészt, van, aki macskákat, és teljesen érthetetlen módon van, aki sündisznókat. Tehát, hogy ezeket ne, de hogyha ide hívsz egy sündisznó tenyésztőt, nem érti rajtad, hogy mit nem értesz ezen az egész.
egészen. Nagyjából most ugyanígy beszélünk a madarakról, hogy, hogy ez így beszippantott. Tehát, hogy, hogy egyszerűen az, az egy izgalmas, hogy összeraksz párba két madarat, és annak születik 6 gyereke, és hogy milyen színűek lesznek. És ja, mert hogy az is persze. Igazából attól függ, hogy te kivel rakod össze. Igen, igen, és akkor 3-4 generációra számítógépen ott van az apukája, anyukája, annak az apukája milyen színű volt, esetleg honnan vásároltad, annak milyen eredményei voltak, és akkor így, így elkezdesz. És akkor ezt így most sorolod, hogy, hogy és aztán hány generáció van, és azt gondolom, hogy oké, ezt el tudod indítani mondjuk a nappaliban. A nappaliból beköltözöl a Spice-ba, a Spice-ból kiköltözöl már a garázsba, és aztán már nekik építesz házat. Nagyjából pontosan ugyanígy történt, és az utolsó 2-3 költözés, ami egyben építkezés is volt így az elmúlt 10 évben, mindenhol hamarabb lett kész a madárház, mint a mi hálószobánk, tehát hogy, mert hogy őket olyan helyre kell tenni, ahol te még elalszol egy mit tudom én, egy bárhol is, de, de hát a madaraknak jó helyen kell legyen. Úgyhogy most van nagyjából egy ilyen 70 négyzetméteres madárszoba, rendes központi fűtéssel, kicsempézve, légkondicionálóval, és ott ők szeretnek lenni. De ezt mondják? Az látszik, képzeld, az látszik rajtuk. De igen, beszélnek? Azonnal... Mondják, hogy a papagájuk beszélnek. Nem, azok figyelj, a papagájuk... Lehet, hogy már kiderült, de nem értek a madarakhoz sem. Na, ez most, ez most hogy, kiderült. Hogy, hogy ők a hullámos papagáj beszél? Nagyjából minden papagáj meg tud tanulni beszélni, hogyha egyedül van, mert hogy miért beszélgetne veled, miért lenne olyan ökör, mikor ott a párja, akivel nem kell nyelvet tanulni. Tehát, hogyha... Érted? Értem. Tehát akkor tud ő beszélni magyar. A papagájok akkor beszélnek, ha egyedül vannak, és ugye gazdájukkal megtanulnak kommunikálni. Így van. Ha már egyszer a gazda van annyira balga, hogy nem tud megtanulni papagájukat. Így van. Ez nagyjából így történik. Szerintem elején vitatkoznak ezen, hogy kitanuljon meg kinek. Először csicsereg a gazda, aztán utána kötélnek áll a madár is. Hány papagáj van most? Mit mondasz? Nagyjából most per pillanat 200. 200 papagájnak pont ugyanaz a bioritmusa? Tehát ugyanakkor alszanak el, ugyanakkor fekszenek, vagy nálatok folyamatos csivitelés van? Nem, nálunk be van állítva az időzítő, ők addig vannak ébren, ameddig az alkonyat kapcsoló le nem vezeti a bioritmusukat, és el nem altatja őket, majd utána akkor ébrednek, amikor én szeretném, mert ugyanez a bioritmus kapcsoló szépen fölvezeti a napfelkeltét. Mit eszik egy papagáj, egy hullámos papagáj? Egy, tehát nem 200, egy, mit teszik? Ugyanazt, amit 200, csak 200-ad részét teszi az egy, mint a 200, egyébként 6-8 fajta magból összerakott magkeveréktől kezdve a mindenféle zöldség, gyümölcs, és általában többet foglalkozom az ő étkeztetésükkel, mint a sajátommal. Tehát annak idején neked az volt a feladatod, hogy az öltözőbe megszerezd azt a fajta szendvicset, azt a fajta, nem tudom, sajtot, üdítőt, viszkit, bármit, italokat. Most pedig az a feladat, hogy mindenféle magokat, gyümölcsöket összevásárolj azért, hogy a papagájaid jól érezzék magukat. Hát nagyjából igen, ha nagyon leegyszerűsítjük, akkor igen. Bár de ez a fontos, ez nem hogy, egy... hogy jól érezzék magukat, vagy az a fontos, hogy nyerjenek a versenyeken? Figyelj, ha valaki állatot tart, akkor szerintem nagyon fontos az, hogy ezt felelősen tegye. Uh-huh. Egyébként jól is hangzik, hogy felelős állattartás. Csak engem mindig a kutyákra, meg a cicákra gondolom. Igen, és én nem keverném össze az állatvédelemmel, tehát ez két teljesen különböző dolog. A felelős állattartás az népszerűsíti az állattartást, mert én azt gondolom egyébként, hogyha egy gyerkőc mondjuk 6-8-10 éves korában kap egy kis állatot, legyen az egy papagáj, vagy legyen az egy kutya, az őt olyan szinten építi, rendszerbe rakja, felelősségtudatot épít benne, hogy ezek a gyerekek meggyőződésem, hogy felnőttként a társadalomban is sokkal felelősségtudatosabb magatartással fognak akár a munkahelyükre bejárni, és biztos vagyok benne, hogy ez nem ilyen költői túlzás, ez így van. Igen, ezt adom.
Ehhez az kell, hogy legyen egy szülő, aki megtanítja őt, hogy hogyan kell felelősen tartani azt az állatot. Tehát innentől kezdve nekem a madaraknál is elsődleges az, hogy felelősen legyenek tartva, tehát hogy az az étkeztetés, az a tartás technológia meg legyen, ami őnek is szükséges. És nagyjából ehhez kapcsolódik is egy elég komoly madarász társadalom, akiket most már 11 néhány éve én vezetek, tehát hogy ott is vannak ilyen egyesületek, meg mindegy, ezzel nem. De sehol nem tudsz maradni, nem, tehát, mert... ha már valami belefogsz, akkor kiállsz az élre, és akkor viszed a hátulát. Valahogy szerintem az embernek a személyiségében ez kódolva van valahol, úgyhogy ott van egy nagyon, nagyon komoly madarász társadalom, akik természetesen hobbi szinten, tehát én is csak hobbi szinten foglalkozom a madarakkal, de ilyen felelős állattartóként szeretem csinálni, jól érzem magam a közösségbe, és hát rengeteg olyan lökött madárbolond van, mint én, és hát ezt igyekszünk ráragasztani az emberekre, hogy azok, akiknek ilyen tágra nyílt szemekkel, mint te, a madártartás egyfajta ilyen vagy úri hóbort, vagy valami földön túli zakant dilinyó, azok közelebb kerüljenek. Ezt az, hogy mondja, nem én. Azok közelebb kerüljenek akár a madarakhoz, akár egy kutyához. Hamza Zoltán felelős állattartó és négyszeres világbajnok, papagájtenyésztő a ma esti vendégem, beszélgető társam. Mikor volt az az első alkalom, amikor azt mondtad, hogy ha már egyszer vannak papagájaim, és ha már egyszer nekem nagyon szépek, akkor ezt megmutatom a világnak, megversenyeztetem. Egyáltalán mi a verseny lényege? Ez szépségverseny? Leegyszerűsítve köznyelven mondhatjuk, hogy szépségverseny. Amikor ezt így komolyabban elkezdtem néhány barátommal csinálni, akkor létrehoztunk egy ilyen társaságot, annak adtunk egy szervezeti nevet, mindegy, Pannonia szövetség lettünk, és összeszedtük az ország kiemeltebb vagy fontosabb madarász közösségeit, és elkezdtünk saját magunknak Magyarországon kiállításokat tartani. De bocsánat, a madarász szövetségekben az is benne volt, aki nem papagájt, hanem galambot, stb. Exotikus madarat, kanári, pinty, nagy lórik, tehát hogy vannak ilyen nevezzük őket kluboknak, vagy szakosztályoknak. Igen, madár. Struc is. Struc nem, meg a galamb is egy másik kategória, tehát ezek vagy görbecsőrűek, vagy egyenesőrűek, de hogy kis madarakról beszélünk. Legyzetelek. Igen. És igen? Először a Vajdahunyadvárban volt az első ilyen nagy próbatétel, hogy akkor csináljunk egy ilyen kupát, egy ilyen magyar kupát, az volt annak, hogy Pannonia kupa. És rögtön az első éve van, hogy 8000 ember összejött, tehát hogy a Vajdahunyadvárának És hozták otthonról a 200 madarakat? Nem, ezek a nézők, akiket érdekelt ez a történet. Ezek a nézők, tehát mi magunknak csináltunk egy bajnokságot, ott volt, mint ami 100-150 tenyésztő, akik a madaraikat kiállították, hívtunk hozzá mindenhonnan a világból, Németországból, Svájcból bírókat, akik a kinti madarász kultúra hátán jobban megerősödtek, mint mi magyarok, mert kicsit azért nálunk ez el volt maradva, és akkor így elkezdtük magunkat építeni. És ez amellett, hogy nekünk egy jó móka volt, amellett egyébként a hétköznapi laikus embereknek meg egy baromi jó szórakozás, mert hogy egyszerre egy helyen 1000 darab madarat ritkán látsz, és akkor ez hagyománnyá vált, minden évben megrendezzük ezt a kupát. Az elmúlt években ennek már National Bird Show nevet adtunk, csak hogy egy kicsikét tehát hogy vigyázzál. Tehát hogy nem csak hazai tenyésztő kiállítók vannak, hanem ezek szerint akkor nemzetközileg is lehet erre jönni. Így van, és ez most egyébként csak mondom, hogy attól függően, hogy mikor megy le az adás, de hogy ez október 20-án lesz a Lurdi házban a következő ilyen banzáj, madarász banzáj. És mondtad, hogy az elsőre elmentek 8000-en.
mostanában mennyien mennek egy ilyen? Sokan. Gondolom, egy sokan, hétvégén. Sokan. Igen, ez egy háromnapos madárfesztivál, de itt most minden lesz már, tehát nagyon izgi. Tehát, hogy bemész a Lourdeshez, és úgy érzed, mint hogy egy dzsungelbe menni. Tehát a bonszájoktól kezdve, az orchideákon keresztül, az egyméteres kakadúig, minden. Tehát, hogy a föld összes kontinenséről származik most madár, amit ott be fogunk mutatni, úgyhogy ez egy ilyen igazi őrület lesz. Egy valami nem lesz szerintem, és ezt akartam mondani, hogy egyszer voltam ott a Lurdi házban egy cica kiállításon, tehát gondolom cicákat meg a madarakat itt nem nagyon lehet összekeverni. Igen, cicák nem lesznek. Egészen biztosan nem lesznek. A legnagyobb ellenségeitek a macskások, gondolom. Igen, de egyébként nem. Ezek a madarak, ezek egy olyan különleges atmoszférát tudnak egy ilyen térben nyújtani, ami azt gondolom, hogy párját ritkítja, és az ember ebbe így belekóstol, akkor az biztos, hogy éjszaka azzal fog álmodni. Hamza Zoltán, a vendégem, egy nagyon különleges világot mutatsz itt be nekünk. A papagájok tenyésztése, azoknak a különböző kiállításokra, sókra való elvitele, és vannak olyan versenyek, amiket világbajnokságnak hívnak, hiszen te négyszeres világbajnok lettél. Miből áll egy világbajnokság? Most elmondtad, hogy van ez a National Bird Show, ami majd jövő héten lesz ugye itt Magyarországon, a Lourdi házban. Gondolom, ezt te szervezed, vagy ti szervezitek, de amikor világbajnokság van, akkor neked hova kell menned? Mit kell vinned? Mivel kell nevezned? Mit kell teljesítened? Hát igazából minden madártípusnak van egy standard leírása. Hogy kell kinéznie? Hogy nézzen ki a tollazata, hogy nézzen ki a külleme, a mérete, és az ember egész évben, amikor madarakat tenyészt, mondjuk, akkor törekszik arra, hogy olyan madarakat párosítson, ami a lehető legközelebb van ahhoz, ami az előírás. Ez egyébként ugyanígy van a kutyásoknál, meg a macskásoknál. A kutyásoknál, is. Meg a macskásoknál van fodrász, aki megfésüli, megnyírja. Én azt gondolom, hogy egy madárnak nem kezded el vagdosni a tollazatát, vagy igen? Hát nem, de nem sokat tévedtél. Tehát, hogy történetesen én például a madarakat, mikor elviszem kiállítás előtte, rendesen megfürdetem őket. Tehát kis fogkefe, sampon, és megmosom a haját. Ja, tehát a tollazatát. Aha. A tollazatát például. Úgyhogy ez egy... De mi is akkor meg is fésülött, hogy olyan irányba álljon? Nem. Azt nem lehet, de muszáj megfürdetni például. Tehát mi van, hogy erre a fogkefére nem sampon teszem, hanem festéket, hogy még szebb színe legyen. Külső beavatkozások, ilyen típusú beavatkozások nem lehetnek. Aha. Viszont nagyon, nagyon fontos az, hogy olyan külleme legyen a madárnak, ami rendezett hatást kelt. Tehát, tehát egy standardnek kell leginkább a standardhez hasonlónak megfelelnie. Így van. Így van. És így akkor van. Ezt egy zsűri bírálja el, gondolom. És igen, és jön egy ehhez nagyon értő, mondjuk német kollega, aki végignézi a 100, 200, 300, 500 madarat. Általában egyébként minden egyes madárnak van egy szakbírója, aki ahhoz legjobban ért. Egyébként feltétel, hogy csak az lehet bíró, aki legalább 5 évig azt a fajta madarat tenyészti. Aha. Tehát, hogy abszolút... Tehát te már lehetsz bíró. Igen, én már lehetnék bíró, de nincs hozzá kedvem. Nem vagyok bíró. Na de hogy is olyankor te otthon ebből a 200 madárból nem feltételezem, hogy tök egyformák, de ki tudod választani azt az egyet, amire azt gondolod, hogy na, ő lesz a kis, nem tudom, pintjőke, vagy nem tudom, hogy van-e nevük, ő lesz a győztes, őt viszem el a versenyre, vagy kiviszel 10-et, hogy hát, ha egy majd közülük. Ez, amit most mondtál, tehát kiviszek 10-et, hiszen az lehet, hogy nekem vagy nálam a legszebb, csak nem egyedül versenyzem. Tehát nem tudom, hogy rajtam kívül még ki, és mennyire még szebbeket fog hozni, tehát, hogy általában... De és akkor hogy van neked? Be kell nevezned, be kell fizetni valami nevezési díjat, vagy valami korábbi kvalifikációs versenyen kell részt venned ahhoz, hogy világbajnokságra mehetsz. Hogy jutsz oda a világbajnokságra? Tehát mi a menete ennek? Szinte úgy kérdezem, mintha tudnád, hogy mi a menete. Tehát igen. Ki kell választanod egy madarat, be kell nevezned, be kell fizetned a nevezési díjat, és utána vársz a bírálatra.
Most közben most mutatok neked egyet. Zoli közben a telefonját odaadta nekem, nagyon szépen köszönöm, van egy drága telefonom. És itt van rajta egy papagáj, aminek ilyen, olyan, mint a fel lenne tupírozva a tollazata a fején, tehát a haja, van haja a papagájnak? Tolla van. Tolla van, de nincs, hát gondolom neki ilyen akkor is, amikor, tehát minden nap, ez nem a verseny miatt ilyen. Ez a verseny miatt ilyen egyébként. Sokkal összeszedettebb, attól, hogy megvan egy kicsit fürdetve, attól a tolla sokkal sejmesebb lesz, és akit most a kezedbe tartasz, ő egy világbajnok egyébként. Mi a neve? Portugáliában. Nagyon neve? Prózai neve van, egy szürkezöld hím. Fahész szürkezöld hím. Tehát, hogy nincs neve, hogy ő a nincs, jótika, nem. 200-at elnevezni. És képzeld, rossz a névmemóriám, tehát erre még a 200 madár, ha rájönne. Tehát, hogy nem csodálom, nem csodálom. De neki valami speckó külön helye van, hiszen ő mégis csak világbajnok? Tehát ő hazajön, kap egy külön kalitkát? Tehát... Nem. Ő a többiekkel van, csak ilyen különös becsben. Na, és akkor ezt ilyen világbajnokságon te eddig 4-szer nyertél. Igen, 2-szer voltam egyébként, tavaly előtt meg az előtti évben. Az első évben 3 világbajnoki címet nyertem, a következőben meg 1-et. Ez de... minden járt? Tehát, hogy megveregetik a vállad, a papagány nyakába akasztanak egy kisméretű aranyérmet, és az mennyi, azaz gyere legközelebb. Na meg az abaházit tudom így vakítani. Hát gondolom, hogy nagy büszkeség, de nagyon, ő érzi, hogy ő különleges? Tehát a papagáj, amikor hazajön, akkor úgy megy be a madárházba a 200 közé, na, ki jött haza, na? Képzeld el, hogy mint ahogy vannak különböző embertípusok, és van olyan, akire már-már azt mondod, hogy nagyképű, annyira magabiztos. Ez a papagájoknál ugyanígy van. Tehát, hogy van egy gyönyörű, szép madarad, és ha nem olyan a személyisége, ő baromira nem akar szerepelni, és ha mondjuk van egy kiállítás, akkor ő lehúzó oda az aljára, és ezzel szemben van olyan madár, aki annyira dobja magát, hogy szinte nagyképű. Tehát, hogy így nagyjából már gyerekkorában látod a madáron, hogy ha ő szép lesz, akkor a személyiségi jegyei alkalmasnak teszik arra, hogy ő egy versenymadár legyen. Hamza Zoltán a vendégem, ha valaki kíváncsi az ő munkájára, egyébként papagájtenyésztő, akkor jövő héten október 20 és 22 között a Lurdi házban egyrészt veled is, az összes madaraddal, nem az összesel, de jó sokkal találkozhat, meg hát a hozzád hasonló papagájtenyésztőkkel, vagy madártenyésztőkkel. Viszont engem azért érdekel, hogy ennek a hátterében mi van. Tehát, hogy én simán el tudom képzelni, hogy itt ugyanolyan kis tiklik vannak, mint bármi másnak a hátterében. Nem tudom, ha most valaki foci utánpótláshoz ért, akkor nyilván el tudja mondani, hogy na, ott aztán vannak, ez így kell csinálni, úgy kell csinálni. Ha valaki mondjuk kutyaszépségversenyekre jár, akkor ott is megvan, hogy kivel kell jóba lenni. Mi a háttere ennek az egésznek? Ez tényleg egy ilyen baráti lelkes társaság, mint amilyen te vagy, vagy azért itt is figyelni kell arra, hogy vannak az okoskodók? Hát, mint mindent, ezt is lehetne rosszul csinálni. És hogyha valakinek van egyfajta, hát ilyen menedzseri vénája, mint nekem, akkor az nem hajlandó belelépni olyan hibákba, amit lát, hogy mások már beleléptek. Ezért van, hogy nálunk mondjuk, ha csak pusztán a versenyről beszélünk, mert azért egy ilyen kiállításnak két oldala van, tehát egyrészt szól a tenyésztőknek, akik egész évben tenyésztenek, és készülnek a versenyre. És van egy másik része, az pedig a nagy közönség, akik találkoznak egy abaházi presszós interjúval, és azt mondják, hogy ez tök szimpi, menjünk, nézzük meg, vagy mit egy Facebook poszton találkoznak a hirdetésünkkel. Tehát ez két külön világ egyébként, de jól kiegészíti egymást. Most, hogyha nézzük ezt a tenyésztői közeget, akkor ott azért, amikor verseny van, nagyon könnyű összekapni. Tehát, hogy ott miért pont az? Érted? Mutattam neked egy szép madarat, ami szürke zöld, vagy fahéj szürke. És a hullámos papagájban mondjuk van 30-50 különböző színmutáció. És képzeld el a kanárit, ami sárga. És van 400 sárga madár kiállítva. Tehát, hogy ki mondja meg azt? Nem olyan, mint egy versenyen, ki volt a gyorsabb, hanem itt valaki így dönt arról, hogy melyik a szerb, és akkor hogy miért úgy döntött. Igen, ezért mi azt csináljuk, hogy jó messziről hívunk embereket. Tehát ön véletlenül se ismerje. Még véletlenül se. Én többek között ezért is nem akartam bíró lenni. Tehát, hogy még véletlenül se az én lelkemen száradjon az, hogy valaki... Milyen jó keresetnél, érted?
Igen, tehát hogy jó... Hogy, tipikus magyaros hozzá lefél, hogy, nem kell egy jó bíró menni. Jó messziről, igen, jó messziről hívunk bírókat, akik azt se tudják, hogy Magyarországon ki milyen tenyésztő, és akkor így ez a problémakör nagyjából kipipálva. Nem tudnék úgy nyugodtan hazamenni ma, hogyha nem kérdezem meg, hogy nyilván, amikor te popmenedzser voltál, akkor úgy sejtettem, hogy te abból élsz, hogy menedzsered a zenekarokat, nyilván van valami százalék, amit ilyenkor a sikeresség jegyében, vagy nevében te is megkapsz. De azzal, hogy te tenyészted ezeket a papagájokat, és elmész vele versenyekre, világbajnokságokra, kiállításokra, abból meg lehet élni, vagy neked emellett kell egy olyan foglalkozás, amivel még ezt is tudod finanszírozni, hogy a papagájokat fenntartsd, és versenyre vidd. Megint egy sztori, tehát hogy az ilyen gyönyörű keretbe foglalása az én eddigi életemnek. Jött egy haverom, aki azt mondta, hogy Zoli, tudom, hogy már nem foglalkozol zenészekkel, de van egy barátom, akinek van egy fia, és menedzsert keres. Nem, tudod, hogy nem. Uh-huh. De most csak egy találkozóra, tehát hogy annyira kedves nekem, jó fej, szeretem, jó ember, üljünk le, beszélgessünk egyet, gyere el, meghívunk egy ebédre. Jó, hát. Találkoztunk, tényleg egy nagyon szimpatikus, kedves úriember volt. Nem nagyon kaptam felhatalmazást, hogy a sztorit elmeséljem, de aranyos, úgyhogy szerintem nem fog, ha véletlenül belefut, sem fog megsértődni, és ez az úr mondja, hogy hát a fiam rockzenész. Mondom, bakker, menthetetlen. Igen. De hogy miben tudnám, mondom, figyelj, egy rockzenészre, hogyha ráhúzol egy menedzsert, akkor az két dolog kódolt. Az egyik, hogy feszkó lesz belőle, a másik, hogy elindul a rockzene egy más irányba, mint ahogy annak a... Hát igen, az annyira szabad, kell, hogy ezt nem igen, lehet igen, igen. Tartani. És vélhetően az őszinteségem, vagy nem tudom, nyitottságom arra sarkalt, hogy azt mondta, hogy értem. Találkoznál a fiammal? Hát mondom, figyelj, persze találkoznék a fiad, és ebből kialakult egy ilyen nagyon kellemes, nyilván nem lettem a menedzsere, de többször beszélgettünk. Szerintem még ötleteket is tudtam adni, mert hogy ilyen nyitott ember vagyok. És a sokadik beszélgetés után azt mondta ez az úriember, aki a rockzenész édesapja, hogy figyelj, szerintem amit te tudsz, azt én tudnám hasznosítani. Mert hogy te egy menedzser vagy, termékeket állítottál elő, még akkor is, hogyha ezt azért értem. Így nehezen mondod ki, hogy egy rockzene vagy popzene egy termék, de egyébként egy terméket állítottál elő, azt eladtad. Nekem is van egy termékem, ezt föl kéne építeni, piacra kéne vinni, ki kéne találni, és sokkal jobb, mint az eddigi melód, mert ez nem dumál vissza. És kaptam egy felkérést egy termék bevezetésére, kitalálására, tehát abszolút a kreativitásom, meg a világlátásom, meg a marketing és minden egyéb dolgom beletéve ebbe a csomagba. Egy teljesen hétköznapi foglalkozást űzök most már 2,5 éve, tök jól érzem magam, és egy tök jó kihívás. A madarakból, tehát amikor elmész és nyersz 4 világbajnoki aranyat, abból neked tényleg nem a zsebedben turkálva, de egzisztenciálisan jobb lesz? Igen. Tehát akkor többen vesznek tőled madarat, vagy többen mennek a te kiállításodra? Vagy... Egyébként igen, de ez annyira nem motivál, hogy nagyon. Tehát, hogy nem ez motivál. Ez mindenhol, tehát hogyha állatokat tartasz, akkor ha te valamilyen versenyt megnyersz, akkor abban a közegben egy kicsit megnő az ázsiód. Egy szaktekintélynek tekintenek. Hát igen, azt gondolom, hogy egy tenyésztő nem azért tenyészt, hogy a 200-ból legyen 250, abból meg 300, hanem azért, mert hogy aztán ezeket a madarakat lehet vagy csereberélni, vagy értékesíteni, igen, nem? Igen, de a harmadik, negyedik, ötödik sorban van ez, hogy
hogy tudod eladni, meg mennyiért. Tehát, hogy én igazából nagyon sok olyan madaram van, amit igazából nem értékesítek, hanem jó helyre odaadom, hogy jó helyen legyen. Tehát nem le... Na, ha most... már beletúrtál a zsebembe, na, éhen halnék, ha abból kéne megélnem. Viszont akkor most jött az egyik kedvenc kérdés, amit általában felszoktam tenni, de igazából most van itt a helye. Te, aki menedzserként meg tudtad ítélni azt, hogy ki sikeres, vagy egyáltalán mi sikeres. Itt van például ez a National Bird Show, a Díszmadár Fesztivál. Lurdiház jövő hétvége. Neked mikor van ennek sikere? Akkor a sokan jönnek és mosolyognak, vagy nem tudom, megsimogatják a papagájodat, egyáltalán hozzá lehet érni, vagy neked mondják, hogy neked vannak a legszebb papagájod. Tehát mikor érzed most ebben a jelenlegi fázisodban a sikert? Tehát mitől vagy te most sikeres? Ezek évről évre épülnek, és ennek az eseménynek a sikere az nagyjából tegnap-tegnap előtt dőlt el. Tehát tegnap-tegnap előtt volt meg az az első ilyen átfogó összkép, amikor látom azt, hogy abban a 2-3 ezer négyzetméterben, ahol ez a kiállítás lesz, ott egy olyan igazi dzsungel hangulatot tudunk varázsolni, amiben ha 100 ember, ha 500 ember, ha 5000 ember megy be, akkor is akik kijönnek, azok azt az élményt kapják, amit úgy elképzeltem. Mert olyan típusú madarak, tehát jönnek olyan madarak, amikből egy van az országban, vörös fülű ara. Tudom, hogy ez neked semmit nem mond, és ha azt mondanám, hogy lila fülű, azt is elhinnéd. Mert nincs belőle lila. Nincs belőle, és vörös fülűből is nagyon kevés, vagy talán egy-kettő van az országban. De hogy igen, és amellett, hogy ott lesz mint 1000 madár, amellett olyan növényvilággal tudtuk a orchideákkal, bonszájokkal, tehát hogy az egésznek lesz egy olyan atmoszférája, amire én így rágerjedtem, hogy akkor ez legyen egy ilyen dzsungel hangulat, hogy bemegy az ember, és azt érzi, hogy a föld összes kontinensének a növény és állatvilága valahogy így zanzásítva itt van, és mind egyszerre szólal meg, és ott csiripel a füledbe, és ez most összeállt. Úgyhogy, ha valaki nem hiszi... Akkor járjon utána. Tehát igazából neked a siker nem anyagi, nem tapsolnak, nem a hátadat veregetik, hanem egyszerűen csak látod az emberek arcán a mosolyt, az elégedettséget. És ez azért van, mert nagyjából az elmúlt munkáimon keresztül az egy ilyen kőbevésett törvény nekem, hogyha valamibe beleteszed a megfelelő energiát, munkát, lelkesedést, és megfelelő partnerekkel vagy körülvéve, akkor ott csak idő kérdése, hogy a tehetség vagy a munka utat törjön magának. Tehát, hogy az mindig utat tör magának. És azt gondolom, hogy most így ez a kiállítás, ez egy ilyen nagyon nagy élményt fog adni mindazoknak, akik oda jönnek. Te boldog ember vagy? Tehát mindazzal, amit eddig elértél, meg hát nyilván volt egy csomó váltás az életedben, vagy kényszerű, vagy saját döntés okán, de hogy ahol most tartasz, az boldogságot ad neked? Ma délután elmentem a lányomhoz, és amikor meglát az unokám, akkor így hangosan kiabál, hogy papa, papa, papa. És a legboldogabb akkor vagyok, amikor meglátom az elefánt könnyeit, hogy elkezd bömbölni, mikor eljövök, hogy ő akarja, hogy ott maradjak. Tehát, hogy annál nagyobb boldogság, amikor az unokád azért zokog, mert elmész, tehát, hogy az a fajta szeretet, ami ilyen könnyekben tör ki, az azt gondolom, hogy fölülír minden anyagi vagy egyéb sikert, és emellett meg még mindennel is azt gondolom, hogy elég vagyok, elégedett vagyok, úgyhogy én nagyon-nagyon-nagyon boldog ember vagyok, amiért egyedül a jó Istennek tartozom. Köszönettel. Hamza Zoltán, jót beszélgettünk, kösz, hogy beavattál egy olyan világba, amiről nekem például fogalmam sem volt, és abban bízom, hogy a hallgatók is egy kicsit rácsodálkoztak mindarra, amit hallottak. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én köszönöm. Emberek a történetek mögött.
Lazítson a nap végén hétfőtől csütörtökig este 8-tól Abaházi Csabával a Retro Rádióban. Minden idők legnagyobb slágerei. Retro Rádió.